aki már a fűrbe csatorra, kipörjelkedik a következő. Csodálatos. Farming Simulator 22. Szerver. Vannak a TikTokon ilyen videósok, akik azt csinálják, hogy simogatják a mikrofont. Az már milyen lenne, nem? De csináljuk olyat, hogy így kicsi buksidogat, így megsimogatja a képernyő, jaj, de jó volt. Na jó van, oké. Több szereplős játék, arra gondoltam, hogy ma csinálunk egy olyat, hogy lehet, hogy be fogunk úgyis csatlakozni, hogy van, kevesebb mod van. Mert oda nézzetek, hát ugye minden egyinél, ez az összes olyan szerver, amelyik nyitott, ráadásul ezen belül egy darabba tudnék csatlakozni, mert az összes ilyen modos szerver. Nézzük olyanokat, ahol sok a játékos. Melyik? Ennyi az összes játékos? Várja, ahol sok a játékos, mondom. Az annyi, hogy 5-6, és haladás MGTS, oda nézzetek, gyerekek, ilyen izai van. És nézzük meg, hogy mennyi mod kellene nekem ahhoz. Úristen, na, ez a baj. Látjátok, hogy 200 darab modja van a csávónak. Nézzük meg a Kori Kft-ben, hány darab mod kell. Ahol ugye kevesebb mod lenne, azt a betyárod, Istenem. Szent András Team. Ú, gyerekek, ezt ne tudom én tölteni. Mennyi 18, gyerekek. És akkor most így ez olyan, most tölti. Jó, van, talán gyorsan letölti. Szent András, egyébként Szent András az itt van tőlem nem messze. Szóval lehet, hogy ilyen zalai gyerekek lesznek a Szent András Team-ben. Figyeljetek, nem baj igazából, mert hogyha töltünk le ilyen csodálatos izéket, modokat, mert ezt később is fogja tudni használni a képer. Úgyhogy, bocs érted, ez van. Wheel Driver Forest. Azt gondolom, ott játszanak, az lesz a map, az lesz a legnagyobb. Gondolja a keeper, hát gyerekek, bocs, ez fa kereszt, de most akkor töltjük le szépen a modokat 1000-rel. 1100-zal. Igen, akkor gondoltam, hogy csinálunk ilyen beköszönünk a szerverekre dolgot. Az a baj, hogy ugye tényleg nagyon sokan, hát nem baj, mert nagyon jó, hogy mindenki mindenféle móddal játszik, csak a keeper szempontjából annyiba baj. Player action camera, gyerekek, olyan is izé van a csávónak. Csak nehogy amire letöltjük, arra meg izé lesz, fölmondanak a munkások. Na, Eke, úgy, jó, megtörtént. Valami csoda, valamilyen vető. Pronto DC. A Titan 34 UV. Jönnek utána, és utána jön a map, az biztos valami jó nagy. De hát igazából annyira nem. 3-4. Hát ezt figyeljetek, lehet, hogy ezt ki fogja vágni a képer. Vagy mit csinálják, énekeljek nektek? Pont izét hallgattam. Intim Torna Illegált, szeretitek? Mondjátok, írjátok már le, milyen zenéket szerettek, mert hát, hogyha valami olyanba bukkarok. Egyébként én szeretem nagyon a magyar zenéket. Ja, ilyen izéket, ilyen... Nem tudom miket, ne írjatok. Mármint ilyen rugos beke, meg ilyen hülyeségeket, meg ilyen gypsy zenét, azt ne írjatok, gyerekek. Nem szeretem a mulatos gypsy zenét, ilyen aranyesé hullik nekem a rétre, meg a karácsonyfára, ilyesmi nekem nem jön be. De izé az jöhet, ilyen egyébként ilyen Gangsta Zoli, elég érdekes zenei ízlésön van, ilyen a Gangsta Zoli, régi tankcsapda, vegyidve egy kis Intim Torna Illegállal, meg egy kis... Várjál, mi? Ja. Quimby, az jó. Kelemen kabátba, jó. Úgyhogy valami ilyesmi vonalon mozgok. Intim Torna Illegálltól hallgattam az előbb a kösz, jó vagyok. Nem, köszönöm szépen, jól vagyok. Hátam mögött vannak a hónapok, valami ilyen ilyesmi csoda. Jó van, inkább nem éneklek, mert... Szerintem azt mondjátok, hogy a táncoljak a port, azt jobban bírom. Vagy erotikus hangom van, azt csinálja, igen, az izét. Gyerekek, hozzáértem a kontrolleremhez, aztán már itt azon akar játszani. Na, csapjuk már neki, hát most ennyi borot leszettem, gyerekek, nehogy az legyen, hogy az első pillanatban fognak kirúgni, mert megőrülök, komolyan. Na, jaj, de jó, és akkor most akkor, jó, megtörtént, és mi van ilyenkor? És akkor nem szórakozzál velem, hallod? Most megint megkereshetem azt a TSC-t. Nézzük. Mit nézzük? Mondjad meg, mit nézzük. De hallod, most meg már nincsen meg, megőrülök akkor. Szent András Team, figyeld! És miért nem? És mi hiányzik?
Hallod, hülye vagy, az összeset letöltöttem. Akkor most mi az édesanyám pucut valami van, ha? Figyelj, ezeket letöltöttem, hallod? Mit letiltás? Mi van? Hallod, megvadul a keeper? Vagy mi az? Hát mindjárt magamhoz nyúlok, gyerekek. Hát mi történt? Letöltések. Mi az, hogy nincs letöltés? Hát letöltöttem. Most szórakozol? Telepítve. Nincs elérhető módosítás. Az egyébként az hogy csinálja a game? Bármint, hogy nincs elérhető módosítás egyszer. Mindegy, nem szól itt. És gondolkodjunk ki erre. Extra tartalmak. Jó, de most azt nem vágom, hogy miért nem tudok csatlakozni ahhoz. Hát komolyan mondom, hogy a szemük nem áll meg ezeknek. Mi történt? Hát direkt azért. Szent ide, team. Le vannak töltve. Szórakoztok? Mi az a letiltás? Nem. Na itt a Hunor az játszik-e? De nagy fasz kapok ettől, komolyan mondom, gyerekek. És mi, újra kell indítanom, hogy mit kell ezzel csinálnom? Itt van az a Freeware, meg mit tudom én. Ez megőrülsz, hallod? Akkor nem vágom, vagy mi? Vagy mi? Istenem, komolyan mondom. Akkor nézzük olyanokat, ami izé... Telepítés módos. Oda nézzetek, meg lett egy csomó. Herce Santo. Csávót játszik-e. Jupp, ki lesz game, Hunor. Melyikre, hol menjünk? Polgár, ott nincsen senki. Herce Santo. Menjünk oda. Menjünk Herce Santo-ra. Jó, veressük neki. Nem értem egyébként, hogy miért nem sikerült. Beléptünk abba az izébe, amikor letöltöttük az összes DLC, vagy a modot. Ez fogalmam sincs. Nem tudom, mennyire szórakoztató egyébként ez. Hogyha akartok ilyen videókat, mondjátok meg, hogy akkor összevágjam inkább egy ilyen kis kurtára, hogyha az ilyen holdjátékok, ilyen DLC letöltések akkor vannak, akkor inkább azt hagyjuk. Ezt akkor inkább az lesz, hogy jó, csak az akcióra fogunk rámenni, ismerkedünk okosan, szolidan. Töltögyében bevárja. Várjatok, elmegyek eddig, pössentek egyet. Nem ám, mindjárt jövök, de tényleg. Nem megyek se jó. Hozzáférés megtagadva, mi van? Hát most mondjál meg! Most mondjad meg! Hallod? De miért? És ennyire rüjellenek engem? Vagy mi a szar? Meglátják a kipernevet, azt... Mi van? Én valami közutálat tárgya vagyok ezen Farming Simulator-os közösségben? Most jön rá a keeper, hogy nem izé, nem hogy nem... Figyelj, a Hunorhoz meg már nem tudok bemenni. Herce Santo-ra nem engeded be a csávó, mert miért is ne? Komolyan mondom. Figyelj, most mit csinálják? Nyomjunk egy kilépés, belépés, nyomjunk egy kilépés, belépés. Hát, hogyha megoldódik, hallod, beszarok ennek a játéknak, komolyan mondom. Egyébként még ennyi játék van fönn, ugye Tom Clancy Division 2-t megvettem dobozosba. Rá kellett jönnöm, hogy Division 1-et nagyon szerettem, Division 2-nek nincs magyar nyelve. Why? Ugye... Gyárilag volt Division 1-ben magyar nyelvenre, meg itt ebben nincsen, hallod. Na, ezt nem azt akartam, hanem több szereplős játék. Jó. És most meg már enged a polgár... Nem arra akartam. Mondjuk már egy több is-e. Haladás MGT-sz, Jarnak sok volt az a baj. Ó, itt van a tarcék is, itt nyomják, mint az őrült. Mikor, no magad. Herceg Santo-ra nem engedtek be. És a csávó már nincs is itt, aki volt az előbb, ugye azért, valószínűleg azért. Gyertek, van meló, de milyen modok vannak, arról beszéljük, barátok. Na hallod, tudod, mikor szörem le még ezt a... kazalmobot is. Kori Kft-né, mennyi? 2 millió mob? Vagy mod? 2 millió mod?
Ön előbb csak 3, ilyen csak nem elérhető, mert ilyen izémodva, ilyen nem hivatalos, gondolom. Ez egy izgi. De egyébként a játékosok száma szerint rakom be, és akkor se úgy rakja be, nézd a bár, hallod? De miért nem? Miért nem? Bemenjünk a Jupihoz? Hát megőrülök, nem tudok játszani, komolyan. Ennyire izé... Nem vagyunk itt, Herceg Szántóra nem engedtek, nézzük be a Jupihoz, hallod? Nem értem, egyszerűen, hogy eddig bejelentem, nem is tudom, 6 vagy hány multiplayer játékhoz csatlakoztam, egybe be se engedtek. Szóval, és mi? És mit? Why? De miért? De most mondja meg valaki, ez, hallod, de most csináljak egy álnevet, ennyire ebbe a játékba, ennyire... Így el vannak, nem tudok erre mit mondani, annak. Nem tudok erre mit mondani. Jó, a Jupi az nem sikerült, Herceg Szántó az nem sikerült. Gyerekek, nem értem, hogy mi a szar van, hogy miért banolnak mindenhonnan. Ezt most mondjátok meg, átmegy egy ilyen kis vlogba szerintem. De egyszerűen nem fogom föl. Hozzáférés megtagadva. Figyeled? De akkor miért indít olyan játékot a csávó? Hallod? Ez ilyen, nem tudom, most egy ilyen, ezt full nem értek semmit. Hallod? Más tudom, melyikbe mentem be, meg melyikbe nem, már annyi volt. Ebbe voltam. És mindenhol visszadobnak, lehet, hogy haverjával akar játszani, de akkor miért nem rak rá jelszót? Föl nem fogom, hallod? És ez is ez elfogadott szerintem, mert ugye akkor megy azt hiszem 10% felé a töltöttség. Ezt most megkérdezem a csávó gyereke, hogy mi a szarér van ez. Hogy a nem is tudom hányadik szerveren dobnak, tiltanak ki, és nem értem. Mert tényleg, hogyha valaki úgy akar játszani, hogy a haverjával, akkor csináljon egy jelszót, nem? Nem jó tapasztalatai vannak Farming Simulator 22-es közösségről. Ez az igazság. Nem tudom, nem értem. Na, elvégénk a szinkronizálunk? Ja, szinkronizálunk, jó. Beállítottam ugye, hogy gomnyomásra ha legyen csak voice chat, szóval remélem, hogy nem azzal kezdi, hogy DC legyen, meg mit tudom én, meg megőrülök, komolyan mondom. Na. Rendítás. Jó, az jó is. Jó, hogy... Hát de jó, sötét van, bazi. De nagyon jó. Na. Adjon Isten, jó napot kívánok! Köszöntöm, nem tudom, a voice chat-et használja egy csávó, vagy van-e mikrofonja. Hát figyeld meg, ez meg ide lesz. Ez meg nem lesz magyar, ez a csávó. Humban ez a gyerek. Hát megőrülök komolyabb oddal. Ez meg fogadjuk meg off, de mondjuk akkor meg nem lenne ide. Hol az anyád valagába vagy gyerek? Itt vagyunk mi. Nem tudom elképzelni. Beszélünk hozzá. Mit kell dolgozni, atyafi? Mondja meg, Kend! Slash a szar engem. Az mi az? Milyen jel? Ez milyen jel? Építési mód menü. Jó van, engedjük el. Hát nem tudom, most álljak neki dolgozni. Mi az szar van itt, gyerek? Hát komolyan mondom. Itt ez nem kommunikatív. Aluszó amore? Mondj, mi történt? Nem tudom, hogy van sziget. Na, hallani, hello! Szevasz, mit kell dolgozni? Várjál, mert semmit nem tudok.
Most mond. Mit kell dolgozni? Hát most csinálok egy küldetést. Ezt a, itt ahol vagyok, a 15-ös földnél ezt le kell aratni. Ja, oké. Okay. Aztán igazából tornászom felfelé magamat. Csak a képben nem hallottam, hogy beszélsz. Ja, értem. Csináljak valamit? Hát figyelj, mit. Kell mindegy. Te vagy a főnök. Hát, ha akarsz kombányozni, kombányozhatsz. Ha akarsz traktorozni, traktoroz. Oké, okay. Köszi. Na, mi a szab csináljunk, gyerekek? Most tudom, melyik a főnök, milyen kell. Merre vagy te? Itt vagyok a kettesnél. Ja. Ha látod. Így szakavom, bre. Így, megjettem, gyerek. Sukár vagy. Napszemüveg éjjel? Nem eres ez kicsit? Engedélyeztetnem kéne valamit. Ez mi? Szerintem nem kell semmit engedélyeztetni. Okay. Akkor jó. Mindegy, ott van a 15-ösnél, ott vannak a ott a traktor, meg ott van a kombány is. Ja, oké, okay, akkor segítek abba. Szóval mindegy, hogy szeretnél. Nézd traktorra? Persze, jó lesz ez nekem. Hova kell vinni? Ez egy jó kérdés. Nem, búza. Elvileg a küldetésed írja, ha küldetést csinálsz. Gabonamalom. Oké. Okay. Oda kéne vinni. Mit mondasz, Szigom? Halkítok a tévé. Így jó? Amúgy te PC-n játszol? Na, levakított a tévét, az asszony, de biztos. Szerintem megmondta az asszony, hogy ordítunk, mint az állat. Ív, az merre könyvben a gyerekek. Nem akarom, hogy kirúgjanak innen is. Csávó, nagyon jó. Rendes gyerek, bevett a cégbe. Na, ez jó, megcsinálhatom szerintem, eljutte be erre a nagy semmi felé. Mondjuk az időben belepörgeted volna, jó lett volna, de korom sötétbe megyünk itt át mindenen. Jé, testvérem! Jó, tesó! Na meg lesz ez, de semmi gond nincsen. A keeper ura helyzetek. Ja, hogy itt folyó van? Aha, jó, akkor át kéne menni hidalni. Semmi probléma. Nem is néztem, azt hiszem, hogy Xbox-on játszik talán, és... Tudod most beszélni? Igen, persze. Na most. Most? Igen. Na, ilyen rendes a srác, akkor itt maradunk kell mindenképp segíteni neki. Ja, biztos nagyon hangos. A hangerőnél a jármű hangerőt szoktam levenni. Ezt keresem. Ez melyik mi van, szerintem itt.
elvileg most is nem tudok hallani. Oké. Te Xboxon játszol? Igen. Nemrég vettem egyet. De eddig géppel játszottam. Már volt egy egész elég komoly részem. Feleföld meg volt, meg sok minden. Aztán ugye, hát igazából beszart a gépem, aztán nem akartam rá földön. És te mindjárt? Én gépen. Gépen az a jó. Mióta játszasz fel? Hát én amióta megjelent, meg előtte a 19-tel, előtte a 17-tel, előtte a 15-tel, úgyhogy már évek óta. És ez milyen szerinted? Ez a rész belőle. Nekem valamiért a 19 jobban tetszik. Igen, ez elég furcsa, főleg a grafika, nem? Kicsit olyan játékautóknak tűnnek a járművek. Hát igen, meg hogyha megnézed, amikor belépsz a játékba, legalábbis nekem úgy van kint, hogy a grafikán nem is tudok állni. Komolyan, ja, Xboxon nem is lehet állítani a grafikán, gondolom. Hát elvileg néztem videókat, akik Xboxon játszanak vele, és ott viszont van még két ikon lehetőség, a enyémén meg csak egy. És ott lehet grafikán állítani. Én azt hittem, hogy csak demo és azért nem lehet, de van egy haverom, aki már régóta Xboxozik, és ő mondta, hogy nem demo, csak ez a verzió, ez ilyen. Hát az úgy fasza. De amúgy tök, igen, amúgy tökre ilyen 19-ben sokkal szebbek voltak. Szerintem. Na próbálok ám visszatalálni, csak én ezt a mapot nem szoktam, meg furcsa ez a sötét. Most mész ahonnan elindultunk. Igen, most oda hozzá üríteni. Jaj, már le is adtad. Aha. Megpörgessem az időt? Világos legyen? Aha, nem fontos, elviselem. Csak furcsa. Meg nem ismerem a mapot, azt kevergek össze-vissza. Jó. Most fogsz velem szembe jönni. Basszus, ez körülbelül az ötödik szerver, ahova be tudtam jönni. Mindenhonnan kicsaptak. Mármint úgy, hogy be se engedtek lépni, hanem hogy tiltva. Hát mondom, mi a franc? De akkor miért nem jelszóval védett szervert indít, nem? Nekem direkt ugyan beállítva, hogy ugye haverommal ketten szoktunk játszani. Aztán, hogyha nincs, akkor ha valakinek van kedve, akkor miért ne? Várjál, akkor is tanulunk el még a kezelést, hogyan kell azt. Jó. Na, egyébként nagyon rendes a srác. Tök furcsa egyébként. Ja, nem tudom, az ilyen kicsit ilyen szarós került ez a rész. Ja, izé jó benne ugye a season módot berakták esetleg. Még az, de hát az is, hogy ugye egy módosítás ennyi erő, a 19-ben is volt, meg még már előtte is. Hát igen. Uh,
Ez balázni nem kell, ugye? Csak learatni, meg elvinni. Le kell csak aratni, igen, meg elvinni, azt ennyi. Alapban, hogy tudom, nincsen pénzem nagyon, és muszáj vagyok ilyeneket csinálni, mert csitálni nem akarok. És vagy muszáj fejlődni. Csak azért csinálom. Aha. Jó, múltkor egy olyat kezdtem, hogy ilyen 0 euró, meg direkt ilyen, vannak ilyen kézi szerszámok. Nem hallottam. Bocsi, mondd még egyszer. Olyat kezdtem egy olyan ilyen játékot, hogy csak ilyen kézi szerszámokkal kezdhettem. Van ugye vödör, meg lapát, meg ilyen hülyeségek. Hú, hát az rémálom volt. Meg úgy, hogy ilyen 80 euróval. Hogy jó nagy kihívást legyen. Na, az úgy elég nem volt haladós az elején. Figyelj, van kedved maradni még? Ja, ha menned kell, akkor menj. Nem, átvehetnéd a dolgokat, mert mindjárt jövök egy 30 percet. Oké, jó van, oké. Maradok addig, persze. Jó. Szállok a képből, aztán jöjj a feladat. Mindjárt jövök. Köszi. Na, azt hiszem, hogy az asszony elhívt a csávot vacsorázni. Jó, sejtjük. Nem túl hangos egyébként a játék, gyerekek? Jó, hát egy kicsit segítik ezek neki. Hogy hívják a srácot? Venatik? Nem tudom micsoda. Jó, oké. Okay. Hát ez jó itt hagyott, mindegy. Csináljuk a munkát. Érdekes, hogy Xbox-os szerver és nulla laggal megyünk. Ezelőtt, amihez csatlakozgattam szerver, hát gondolom az ő internet sebessége határozza meg leginkább, hogy mégis mire lehet számítani. De jó, egyébként ez egy kellemes csalódás most ez a srác. Tök aranyos, tök kedves. És igen, és nem cheatel. Ja, nem tudom Xboxon egyébként, de biztos, hogy van ugye, van cheat, mert mint vannak a modok között is, ugye tudsz olyat letölteni már modhubról is, hogy különböző ilyen easy money, meg mindenféle módosítás. De látszik, hogy ő nem csinálja ezt. De az tök jó. Ez tök jó. Kevés pénze van, bérmunkázik, ahogy kell. Vannak még ilyen játékosok, tök jó. Mert nagyon sok ilyen kis kelebúla játékos van, ahogy itt tapasztaltam. Gameplayen kívül is így először megpróbáltam így felmenni, aztán... Hát de meg mi ez? Tényleg azt nem értem, hogy ugye... mi a franc az, hogy... De egyébként most akkor nem fog tudni följönni a haverja, ha jönni akar, nem? Már biztos szólna neki, hogy miattam nem tud feljönni, úgy értem. Hát valószínű, hogy vacsorázni hívta az asszony. Dolgozunk helyette egy kicsit. Igazából az időbe belepörgetheted volna, hogy a szeme álljon meg. De nem is tudom, 4 óra 22 talán föl kell a nap, 5-szörös sebességem van az idő, úgyhogy annyira nem vészes. Egyébként elárulok egy titkot annak, aki itt van. Aki itt van, annak elárulok egy titkot. És remélem, hogy nem ostoroztok meg miatta, de nekem a Farming Simulator 22 az most lett meg eredetibe. És ez úgy lett meg, itt van egyébként dobozos verzióban van meg, itt van előttem, Farming Simulator 22. És nem tudom milyen verzió, valami, olyan volt hozzá bónusz, ami egy hónapos milyen... Minek nevezik? Dedikált szerver bérlet, ingyenes, meg volt hozzá valamilyen pak, nem tudom, valamilyen klassz akármicsoda pak, na mindegy. És a bátyámtól kaptam egy Media Mart-os utalványt, ilyen vásárlási utalványt, tudjátok, van az az ajándékkárt a szülinapomra, és abból vettem meg. Valahogy, ugye nem olyan rég kezdtünk-e Farming Simulatorra 22-vel komolyabban játszani, hát komolyabban volt vagy 8 rész ugye a szimulátor jellegben, azt tört verzióval játszottam, mivel meg akartam menni, csak ugye az kicsit így óckodtam én mindig a Farming Simulator 22-től. Azt most jutottam el addig, hogy meg akarom menni, és akkor pont a kaporra jött, hogy a bátyám szülinapomra adott egy ilyen kártyát, és abból vettem én egyébként a Division 2-t, és onnan vettem, abból a Venatic
Kinti, Veneti Kinti, ez mi? Milyen név? Azt hittem, egyébként ilyen hülye. Hallod, az asszony ott van a háttérben, én meg izé ordítok, hogy jó napot, jöttem a munkára dolgozni. 50%-ban teljesítem, hogy a szemed álljon meg, én marassam lelegen ezt a belőzét, mi? De egyébként ilyenkor be lehet kapcsolni, gépi munkást mellé lehet állni, de jó van, nem pazarlom a pénzét. Ha 36 ezerünk van, hát ez nem megyünk-e bucsúba. De egyébként ennyi erővel én nem bérmunkáznék, hogyha már vannak gépeim, ennek meg már vannak gépei, inkább akkor saját földet munkálnám meg szerintem. Hát, ez a véleményem, hogyha már így megvan mindened, akkor igazából nem sok értelme van izajani. Szerintem nem olyan sok pénzt kap érte. Hát jó van, csináljuk. Srácok, dolgozzunk. Egyébként akkor már nem, minek a miért ilyen szarszórásra dolgozunk? Csapjuk szét. Nem? Fölösleges. De egyébként várja, gondolom, be lehetne nyúlni a izét. Be lehetne nyúlni a vállákat, vagyis a szalmát. Ugye, hogyha ilyen bérmunkád válasz, és ott szalma keletkezik, és azt nem kell leadnod, akkor szerintem azt be tudod nyúlni. Egy fent ideál, ugye? Idol. Vagy nem tudom, hogy nevezik egyébként. Idol, ideál. Ezt a mapot nem nagyon szoktam. Én ezeket idején default mapokon nagyon ritkán szoktam játszani. Talán nem is tudom, mi az, amin utoljára játszottam komolyabban. Melyik farming ilyen mapon. Egyébként szándékosan nem akartam megmondani neki, hogy videózok. De szerintem a végén nem tudom, hogy mikor fog visszatérni. Meg fogom mondani, hogyha esetleg meg akarja nézni a dolgot. Akkor nyugodtan nézzen rá. De azért nem akartam, hogy ne érezze magát feszélyezve, vagy valami, és miért nem is érezte. Itt hagyott. Dolgozni, mint az állat. Várjatok, gyerekek. Jövök a jövök traktorra. Nem tudom, ugrassunk, ha már egyszer lehet, nem? Na, ma legyen már reggete. Ja, tévén ordítoztam, mi? Hello, jó, az csaj meg mondta, hogy izé. Hagyj is le a tévé, te ember! Hülye vagy? Nagyon nem akarom foggatni, hogy merre lakik meg ilyesmi. Lehet, hogy majd rávezetem, hogy nem, YouTube-on nem szoktál ilyen videós nézni, aki izé... Nem mint, hogy olyan hatalmas híresség lennék, de hát, ha belebotlott már videómba, érted? De ugye most nem olyan rohadt sokan néznek, de lehet, hogy nézett például tesztet, vagy bármit ugye tőlem. Arra gondolok, csak hát ugye így egyértelműen nem emlékszik rá. Azt a gyerekek, oda nézzé. Megfürdök a szalmába, he? Na. Mekkora gumije? Oda nézzetek. Csúszkál a. Figyelj, csúszkál a kereke. Meg ez egy fél óra múlva visszajövök. Jaj. Hát remélem az asszony nem akarja még megdönteni közbe. De legalább jönne lenne ide valaki még. Hát tiszta izé, elhagyatod, mert érzem magam itt. Hát tényleg, izé, halljátok, így érezheti magát egy izé, egy ilyen, amikor nyomsz egy hát, ilyen munkás. Ó, a szeme álljon meg, az is mondja magába biztos, hogy hát nem hiszem el, hogy elment, érted, pakolja a tojásokat, meg közbe vitte, hogy kivent teszik egyet, engem meg itt hagyott izé, dolgozni. Ó, te fiú! Hát így, konkrétan így érezheti magát egy gépi munkás. Nyomtál egy hát, mi könnyen vagy, tesó. Ezt közben meg elmentél bocsizni az asszonyja. Jó, hát menjünk, csináljuk gyerekek, ez van. Remélem, föl kell már a nap, mert tényleg már kezdem ízajani megbarulni. El kéne költeni a pénzét, nem lehet? Nem tudom, hogy van beállítva neki, ugye. Azt hiszem, be lehet ilyen permissionokat, vagy minek nevezik el kell beállítani, hogy mihez férsz hozzá, milyen opciókhoz, hogy vehetsz gépet, nem vehetsz, ugye az teljesen... mondjuk default szerintem nincs beállítva semmi olyan, hogy én hozzáférek az anyagi dolgokhoz, meg így adhatok el, vehetek dolgokat. Egy csávó, hallod? Szerintem ilyenkor így lehet, hogy ránéz így a tévére néha, azt nézd, hogy dolgozik a csávó,
Néha egyébként akarok ilyen részt. Ja, és egyébként azért is nem volt multi eddig Farming Simulator 22-ben. Ugye múltkor már pezzegettem, hogy lesz, még mielőtt a gépem elromlott, szóval már akkor pezzegettem, hogy Farming Simulator-t szeretnék 22 multiplayert, akkor már mindenképp úgy gondoltam, hogy meg fogom venni. De a közben tesóm közbeszólt, és kaptam tőle egy ilyen szülinapi ajándékot, és akkor abból vettem. Szóval nem azért vettem, mert csak így most ez így jött, hanem azért mindenképpen akartam, mert csak ez így most így tök jól jött. Úgyhogy köszönöm szépen innen is neki. Nem nézi a videóimat, úgyhogy mondhatok én akármit is. Igen. Ja, meg Division 2-t vettem meg. Abba, hát képzeljétek ezt. Nézem, bazd. Azt is dobozosba, de azért, mert ugye Media Mart-os ilyen kártyát kaptam, és akkor mondom, arra költöm el. De egyébként nem dobozosba veszem a játékokat, de akkor már most dobozosba lett meg. De egyébként nem is tudom, a Division 2 az ilyen horribilis, nem is tudom hány, 6 vagy 8 DVD-nyi, az Isten tudja, ilyen nagyon sok egymáson. De ugye nem muszáj neked DVD-zned, hanem ugye megadod a kódot kit, olyan, mint a Steam key, ugye Uplay-es. Aztán akkor le tudod tölteni, meg ugye a Farming Simulator 22-t is, hogyha neked dobozost veszed meg, de nincs kedved lemezelni, vagy pedig nekem például nincs is DVD meghajtó a gépemben már, akkor beadod a kulcsot ugye a Giants-nek a honlapján, és akkor le tudod tölteni. Szóval nem muszáj neked ezzel így binkódnod. De egyébként okosan aradt, látod, oda-vissza szépen körbeszegte előtte, úgyhogy hozzáértő, tapasztalt emberkével van dolga. Itt hagyott mind a Eva szarát. Mondhatjuk. Ja, hát akkor vlogoljunk egyet, vlogoljunk gyerekek, ha már egyszer itt vagytok. Ja, nem tudom, mit mondjak. Szombaton dolgoztam. Igen. Ja, most már rendeződnek a dolgok. Láttátok egyébként, hogy újra van telepítve a gépem, nem kamu. Default Windows háttér, meg izé van, Windows 10 ugye, meg mi a szar, meg kell három játék van, a Farming Simulator 19, Division 2, meg a Farming Simulator 22, elég vannak fölrakva. Aztán Isten áldjon, semmi több. Ja, de viszont a izét azt leszettem már. Nem is tudom mit. Steam könyvtáramban nézelődtem a Long Drive-ból akarok próbálni, mint The Long Drive-ból akarok próbálni, mert van új patch, új épület, meg minden, arról akarok egy ilyen minisorozatot megint, hogy megnézzük, mi lesz benne, mi változott, meg még ráadásul Mafia 2 végigjátszás kezdődik, valószínűleg, hogy ma föl fogom menni, még nem tudom, azt tudom hány óra van gyerekek, na várj, én van az órám. Sanyi nem látok, 20 óra 15 van. Úgyhogy akkor még simán, sima liba. 20 óra 15. Akkor még egy Mafia, belekezdünk a Mafia 2 végigjátszásba, ugye Mafia 1 után. Egyébként akartam egy ilyen közvéleménykutatást csinálni, hogy milyen végigjátszás jöjjön utána. A GTA 5 is benne volt a pakliba. De valószínűleg úgy lesz, hogy végigtoljuk a mafiákat, utána végigtoljuk az összes GTA-t. Bírom az ilyen sandbox jellegű játékokat, mint az ilyen open world világban játszódó GTA stílusú, tudjátok még, mint a igazából a Mafia is hasonló. De miért két F-fel mondod, amikor Mafia? Tök durva, nem? Magyarországon Mafia két F-fel mondják, meg azt hiszem még magyar... Ha magyarosan írod, akkor még talán két F-fel is kell írni. Van olyan opció, ugye? De ugye gondolom már egy F-fel nyomjuk. Jó, nem csinálom itt. A gyerekeket, a csávó az itt tényleg úgy gondolta, hogy én megcsinálom itt a munkának a jobb részét. Rábízta a kombájt. Egy belső nézetet kapcsoltam. Egyébként nem tudom miért, valaki mondja már meg. Hogy miért van az a lag, amikor belső életbe kapcsolok, meg külső élet között. Farming Simulator 22-ben. És még valamit akartam mondani, hogy már egyszer ilyen vlog, meg ilyen beszélgetős dolog, hogy tényleg nagyon brutális, én akarok róla csinálni egy videót, megmutatni, hogy grafikai beállítások leglóba,
legalacsonyabban. Akart, mint a disznó, a farming szimulátor 22. Fölrakom közepesre, akar mind a disznó, fölrakom high-ra, akar mind a disznó, fölrakom extra high-ra, vagy mi a franc, az ultra high, nem tudom, hogy mi az nagyon magasra. Ott meg zsír, így fut, érted? Mit tudom én, hány FPS az Isten tudja, mert nincs FPS ki azon, de 60 körül, érted? Mi? Why? Miért okozza? Mi történik? Mi a szar van? Várjál, nem ezt kell volna. Ja, azért mondta, hogy kombájnozhatok, vagy traktorozhatok, mert ez a két opció volt, mi? Ja, most a járművek hangját levalkítottam, hogy a Vincent Van Gogh-nak halljuk a hangját. Becsipődött a derekam. Becsipődött a derekam. Van bajod, keeper. Kell én már föl napocska, vagy valami, hallod? Ez a csávó itt hogy ott én hajnal ötig itten ekecsőjetek egyedül. Egyébként ez a traktor épp, hogy ebírja ezt a kotlát. Meg ez a cső, ez épp, hogy aláfér. Csácsomi csőtészta. Egyébként az milyen fa, hogy ott egy majom kenyérfa. Milyen napon vagyunk egyáltalán? Mi van ez a napokban? Ez ilyen hegyvidékes körbe minden, hegyek, völgyek között zakatol a vonat. Hú, hát ezt telecsaptuk, gyerekek. Majd leküldöm a csávot, vigye el akkor már, nehogy már én. Leengedem a föld szélére a többit, ha nem tetszik neki. Elviszem kombányja. Kombány, na! 5 óra 20 kell. Mikor kell a nap itt? 10 órakor? Délután 10 órakor? Vagy mi van? Vagy délután 10 órakor? Na kezdek vadulni tőle. A csávó elkezdi fél órára elment. Ez volt másfél órája, nem? Nem tudom, legalábbis négy. Időérzékem kezdem elveszíteni, de... Ma visszagyűhetne. Kezdem unni magam. Na jó, hogy egyébként az a szerencse, elmondom nektek, egyszerűen volt olyan, hogy játszottam játékokkal, amiket nem vettem videóra, mert éreztem, hogy nem szeretnétek. Például volt az a, amikor a ilyen XCOM jellegű, nem tudom ki ismeri, azt a kacsa van benne, meg disznó, meg ilyenek. Ugye volt ez a Mutant Hero, az előtti, ugyanaz a csapat csinálta, szerintem ugyanazok a karakterekkel, vagy hasonlókkal, ilyen felső nézetes, izometrikus, 3D-s nézetű körökre osztott stratégia, baszme nehéz volt. Na, azt végig toltam, azt imádtam. Így gameplayen kívül, meg nem is tudom, mit játszottam. Ezt a Gears War? Nem is tudom, annak is volt egy ilyen felső nézetes körökre osztott. Annak, na ja, azt is végig toltam. Nem is tudom, mit játszottam még gameplayen kívül. Na, és nagyon furcsa, azt akartam kiukadni, hogy nem beszélsz. Hogyha éveken keresztül minden egyes játék közben, amikor te játszasz, akkor beszélsz, akkor böszme nehéz azt megállni, hogy nem dumálsz közben. Úgyhogy ez jó benne, hogy nem is kell játékos társad, te hogy tök jó eldumálgasz magadba. De viszont mit akartam? És ezért sokszor úgy vagyok vele, hogy akkor is, ha van kedvem játszani valami olyan játékkal, ami igazából nem kapcsolódik a zsánerbe, a csatorna zsánerébe, ekkor is mindig úgy gondolom, hogy jaj, inkább csinálok róla videót, mert hát egyszerűen tök mindegy, hogy úgy játszom, és majd, hogy nem már ilyen késztetést érzek rá, hogy még amikor nem vagytok ott, akkor is beszéljek, vagy így, ha nem is beszélek, de így agyba kommentálom ő, mert annyira rá van állva már az agyam, és akkor sokszor tényleg azért nem tudom, nem akarok zsáneren kívüli gameplayeket fölvenni, de ennyi erő, amikor játszok olyan játékkal, amivel nem éppen videózok, azt is fölvetném videóra, mert egyáltalán nem megjelenőtető már így beszélni nekem már, mint így abszolút. Ahogy tervezek olyan videókat, hogy vissza emlékezés, mármint ilyen flashbackes videókat, megnézzünk régi videóimat. Nagyon durván nem beszéltem gyerekek jól, mármint ilyen sziasztok,
Üdvözöllek benneteket a Keeper csatornán. Ma játszunk egy kis World of Tanks-ot. Azt akkor az nagyon jó lesz. Vagy Spintirest. Ilyen nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon. Nagyon félénken beszéltem. Egyébként a videózás miatt, nem lehet, hogy furcsa lesz nektek, de én nagyon introvertált voltam. Nagyon ilyen bezárkózott. Ha... Mármint így... Hogy mondjam el ezt, hogy viselkedtem én, hogy voltam introvertált. Nem szerettem emberekkel kommunikálni. De úgy, hogyha társaságban mentünk valahova, mondjuk egy boltba, vagy egy kocsmába, vagy valami, én rüheltem oda, én nem szerettem emberekkel úgy kommunikálni, hogy oda menjek a pulthoz például, és én kérjek. És akkor mindig megkértem, hogyha más, hogy létszik, kérjél már nekem 3 kiflit, vagy kérjél nekem ezt, vagy azt. Mert egyszerűen rüheltem. Ugye az ismerősökkel jól el voltam, de így idegenekkel egyszer nem szerettem kommunikálni ilyen, nem tudom, fóbiának nevezhető volt, vagy ilyen nagyon ilyen zárkózott voltam. És... Egyébként csajok terén nem, azt most azon gondolkoztam, hogy a csajodással is lett volna ilyen problém, de nem. Azzal semmi problémám nem volt. Meg igazából nem volt olyan, hogy ne tudtam volna beszélni, hanem muszáj volt, beszéltem, csak utáltam. És a videózás nagyon sokat segített azon, hogy... Hát a szókincsem az sajnos nem nőtt, mert még mindig ugyanolyan szar, mint régen volt. Viszont legalább ilyen nagyon nyíltan tudok beszélni. Nagyon sokszor észreveszem embereknél, hogy videósoknál, főleg kezdőknél, hát magamnál is így volt, úgyhogy ez nem egy olyan nagyon nagy kunsz. Mármint nem vagyok kiválasztott, hogy én olyan plazán tudok beszélni dolgokról, meg a többi videós se szerintem, hanem ez így kialakul. A tényleg ilyen kezdő videósoknál nagyon gyakran észreveszem, hogy nagyon... Egy az, hogy vagy próbálnak ilyen lazán beszélni, de nem sikerül nekik, vagy abszolút. Sokat hallgatnak, megfontolják, hogy mit mondjanak, az nem jó szerintem. Én úgy gondolom. Hogyha tanácsolnám olyan videósnak, aki most kezd, meg egyébként van olyan videós, aki például de, ó, tudom, hogy nagy szó, meg minden, meg most ez olyan egoistának tűnhet, de nagyon sok embert szerintem inspiráltam a videózásra, mert vannak olyanok, akik konkrétan rám írtak, hogy jó, csinálom egy hasonló sorozatot, mint a tiéd, tök szerettem a tiéd, és akkor csinálom, és tök jó. És sokszor bele is nézek, meg kommentelek hozzájuk, meg beszélek velük, viszont azt tanácsolom nekik mindig, hogyha nem tudnak miről beszélni, és az zavarja őket, hogy így hallgatnak, hallgatás van, próbálják meg úgy elképzelni, mint hogyha mi eszükbe jut, azt nem csak elgondolnak, hanem így ki is mondanák. És tök mindegy, most így beszélj mindenről. És igazából akkor ismerszik meg a teljesen a... Csá, igen, itt vagyok, persze. Pont megtellett a kombájn, meg a traktor is. Mindjárt hozom. Ha? Jó, volt egy kis. Ha tudnám, hova kövinni. Amúgy azt nézted, hogyha belenézel a kombájnnak a gyűjtő részébe, akkor nem látod ott a cuccot? Komolyan nem látni? Mármint itt hátrafele? Aha. Fönt a tárolójában semmit nem. De azt én látom. Tele van. De nem úgy. Én nem látom. Mármint, hogy fölülről nézel bele, akkor nem látod. Igen. Nekem az látszik, hogy ilyen tök tele van. Ilyen pupos. Nem semmi nem látszik. Lehet, hogy be fog akadni egy kicsit a játék. Beakadt. Ilyen komolyan? Mit csinál a srác egyébként? Ezt vágjátok? És akkor...
Hülyecsém. Megindult a kecskepornó letöltés. Nem akad be? De igen, ilyenkor mi történik amúgy? Belépek a menübe. Ja, értem. Ha belépek a menübe, akkor valamiért megakad a... Ja. Már nem sok van vissza a földből. Ja. És akkor te is, te 19-el kezdted egyébként a farmingot? Igen. Tudom, kezdtem. De azzal sokáig, majdnem egy évet játszottam. Hát majdnem egy és fél, két évet játszottam vele. Éppen aztán elkezdtem dolgozni, mert régebben dolgoztam, csak így sok munkánk lett, ezt így értem hozzá, aztán már nem vagyok holnapig, aztán hát ez a gép az eléggé nehezen megy. Na. De hova valósi vagy amúgy? Én Zala megyei. Te? Győrbe. Én Győrbe. Igen, ott laktam 3 éve egy másfél évig. Nem abba dolgoztam, nem akos voltam. Igen, én festő vagyok. Meon Gino. Nem. Győri a csávó. Na, nagyon fölkelt a nap. Gépi segítőt használ, picsájára ráverek a csávóra, kója gondol. Jó van. Egyébként képzeljétek... Van egy külön földjeid, vagy ilyen külön cuccod, vagy nincs? Villandon szoktál játszani? Hát én szoktam igazából, 19-re játszom meg ezzel. Most telepítettem újra a gépem, aztán ugrott az előző mentésem sajnos 22-be. Ja. De amúgy nem azért, ez valamiért nem nagyon győzött meg. 19 szerintem sokkal jobb. Igen, nekem is szokottan ez. Egyébként meg izélni szoktam, YouTube-ra szoktam videókat csinálni. Ezekből a játékokból főleg. Farmingból. Nem szoktál YouTube videókat nézni? Nem nagyon? De, szoktam. Néha, néha. Hát igazából, hogyha valamit nem tudok, vagy ha meg akarom nézni, hogy mivel tudok gyorsan fejlődni, csalás nélkül, meg ilyesmi, akkor szoktam nézni. Meg néha, amikor unatkozok, akkor is meg szoktam nézni. Most is egy 19 sorozatom megy, egy izét próbálok elérni, 1 milliárd eurót egy ilyen Farming 19 mapon. Az elég, elég nehéz. Még a 100. rész körül vagyok, most már kezd beindulni nagyjából. Hát, hogyha van földed, meg kapacitásod rá, akkor vagy előrébb megyek. Ajaj, ezt elbasztom. Egyébként ezt is felveszem, hogyha nem gond, akkor felrakhatom csatornámra. Mármint így, hogy bejöttem hozzád segíteni. Ja, nem. Nyugodtan. Akkor köszönöm.
Fúj. Na, a Győri srác. Csapasd neki, barátom, mert nem megyünk semmire se. De legalább fel kell trap. El fog kell... szoktál játszani, vagy vannak ilyen? El fogok... Jó. El tudod vinni a traktort? Mert az a baj, hogy még nem jöttem rá, hogy hogyan kell becsukni. Szegény. Úgy. Az a baj, hogy a Xboxra nem lehet kötni billentyűt. Aha, egyébként én is szoktam kormánnyal játszani, azt meg szoktam őrülni, inkább úgy csinálom, hogy mindig kinyúlok a billentyűzetre, amit ismerek, gombokat, pedig aztán van a kormányon is egy csomó, csak felét nem ismerem. Ez a baj, mert például, hogyha játszok a Crysis-szel, vagy valami ilyesmivel, akkor nagyon-nagyon hiányzik a tekér. Ja, célozni gondolom nehezebb kontrollerrel. Hát igen, mert van olyan játék, mint a GTA-ban is, meg ilyenekben, ami van ilyen célzórás, hogy itt ugye odarakja a célzót a emberhez, ha közel húzott hozzá. Igen, igen. De viszont sok játékban meg viszont nincs. Játszok a izével is, a... Igen. Hát... Dár... Huntingos ilyen átokat kell. Ja. Ja. Nem tudsz olyan pontosan lőni, mert nem, nincsen rá, nincs célzórás egyébként. Egyébként ilyen, hát leginkább talán ilyen autós játékokhoz, Xbox, meg FIFA-hoz, ilyenhez jó a kontroller, de FPS-hez lehet, hogy annyira nem. Igen. Hát haveromnál játszottam a 19-el farminggal Xboxon, ott viszont teljesen másik a beállítások, és nem nyújt a beállításokhoz. Egyszerűen nem tudtam kezelni, vagy nem tudtam beszállni a traktorba. Vagy nehéz, hát most már lassan fél éve vagy egy éve megvan a boxom. Nagyon nehéz megszokni, átszokni a másik játékról a másikra. És miért Xbox, miért nem PS? PS nagyon megy most. Azért, mert ezt az Xboxot, ezt megvettem 40-ért, a PS meg lett volna 80-90, valahogy így. Ja, értem. Ez a Xbox nem a legújabb, hanem egyel visszább. Ez melyik? Az a One? De régebbi. Az a One, azt hiszem, ugye? Az a fektetett fehér, azt hiszem az. Ja. Baráti áron vettem, tudod. Az tényleg annyi volt, még egy 360 is körülbelül annyi. 50-60 körül mozognak. Ja, az valóban baráti, még a 360 is elég drága. Hát igen. Haveromtól vettem át igazából. Nekem izém volt egyébként, 360-am volt, én azért vettem, mert chippelve volt. Ő is szokott videókat felrakni. Csak Marvelezik, meg GTA-zik, meg Reddit-ezik. Mi a videós neve? Húha. Mondom. Hol a telom, szívem? De azok, ott van mellett. Megnézzük a srácot. Milyen mondom. Ki a srác a videós? Á, basszus, nem mondom. Ez jó fej ez a gyerek, nem srác? Mondom egy pillanat. Srácok, ugye? Tök jó, amikor ilyen intelligens. Nem. Mondjuk, hogy nem YouTube-ra rakja a videóit. Ja. Nem. Erre a... Gondolom Twitch-re. Ja, Twitch-re, azaz.
Hát akkor hiába is nézzünk a izét, nevét. Már Twitch-en nem vagyunk ott hol. Na, e bérkölcs, 1 euró, az igen. Jó, ezzel megvégeztük szerintem. Mi ez? Berefot Gogsi. Ez a neve. Ránézek majd. Vigyázz, mert nem jó a helyen a rac. Ja, látom. Mi van, csávó? Mi a helyzet? Jó van, jó lesz az. Érdekes, hogy nem látja ő a kombányban lévő dolgokat. Na, végzünk ezzel a földdel, azt elbúcsúzunk a sráctól. Az a baj, őt ezek nem kötik le, ezek a játékok, nem nagyon érdekli, aztán csak néha be szokott segíteni. SnowRunner-t nem ismered? Az is tök jó, az a játék. Milyen? Az ilyen szállítani kell ilyen terepen. Régebben volt egy Spin Tires nevű játék, annak egy új verziója. Ilyen so... Én 10 éve játszottam még a Eurotrack-kal. Ja. Ez meg olyan, hogy ilyen, arra nézd rá arra a SnowRunner-re, az nagyon jó. Ilyen mindenféle ilyen mapon kell ilyen nagy, baromi nagy sarakban közlekedni ilyen offroad jellegű járművekkel. Krazzal, meg urallal, meg ilyenekkel. Megnézem. Egy kis rekláma izének. SnowRunner-nek. Végre reggelben van. Na, csövet, remélem ki tudod rakni, csávó. Mondjuk csinálhatták volna. Szegény. Kiengedje a csövet? Az a rura volt. Átérzem a csávónak a problémáját, mert én is, amikor nyomok itt mindent, főleg ezen a Heavy Equipment-en, van 38 darab programozható gomb, vagy az Isten tudja mennyi, azt akkor találja meg, hogy éppen melyik mondjuk a ugyanígy a csőkiengedés, hát vannak, szokott probléma lenni. Jó van, oké. Okay. Na, viszem neki, aztán akkor adjál neki is annyi. Ez lehet, hogy már plusz pénz lesz ám. Ugye itt is gondolom úgy van, hogy... Ez ilyen olaszos jellegű. Ha, ott van ilyen római vízvezeték. Aha, már megvan melyikkel kell. Jaj, forduljunk el. Ja, ez ilyen római kori vízvezeték akar lenni szerintem. Tök jól néz ki, jó ez a map. Ilyen mediterrán. Úgyhogy lehetne állítani egy grafikán, egyébként jó lennének a kidolgozások. Meg elvileg ebbe azért néznek ki ilyen csilina járművek, mert itt a festés is romlik, ugye nem csak koszolódik, hanem így lerongálódik a jármű, és azért ugye az elején ilyen tök újjak, azt később majd tök ilyen rozsdás, meg mindenféle lesz. Mert hogyha elviszed a műhelyhez, akkor van olyan opció is, hogy újrafestés, nem csak ugye mosás. Tudom, annyira még nem nézegettem. Jó, mondjuk nem rékeztem, ha ezt kapjuk. Hát, hogyha sikerül majd fejfejlődnöm, akkor sok mindent kell.
Ugye akkor lesz majd jó, hogyha leadtad. Igen, jött is belőle már pénzvel, plusz volt, tudod? Sanyika, gyere ide, mit csinálsz? Na? Minden oké? Okay? Ettél finoman? Rizslit? Jó van. Csandor bandor. Jó van, gyerekek. Hát ez figyelj, ezt nem is kell nekem minden sehova. Ok, el is tűnt, ja. Ha látod, még kaptam. Fasza. Na, elbúcsúzok. Még. Szerintem elbúcsúzok. Ja. Akkor felrakom ezt a videót. Ha gondolod, ezen a néven megtalálsz YouTube-on, ezt meg holnap kin lesz. Ez a Keeper néven, jó? Jó, oké. Okay. Köszönöm szépen, hogy elültem. Itt lehettem. Ha van kedved játszani, meg gyere nyugodtan. Oké, okay, rendben, mindenképpen, majd figyelem a szervert. Na, köszi. Oké, okay. Hello. Srácok, ez tök jó volt. Ezt nagyon éltem. Ez nagyon jó volt. Ó, kellemes volt. Végre, megmondom őszintén, az első olyan spontán multiplayer élményem, ami igazán tényleg tök jó volt. Igaz, nem olyan túl sok mindent csináltunk, arattam végig, de kellemes volt, tök jó volt. Tök frankó volt. Egyre inkább orientálódok arrafele, hogy Farming Simulator 22 dedikált szervert csináljuk. Na, vissza fogunk még térni mindenképpen, hogyha multiplayer szerverre csicskulási bemeneteles videókkal. Köszönöm szépen mindenkinek, jók legyetek, ciao!